Irány Anglia. Igen, az az ország, ahol a szép idő azt jelenti, hogy épp nem esik az eső, és ahol a fish and chips alapélelmiszer. Lemegyünk délre, Bournemouthba utazunk. Ez Anglia egyik legmenőbb, nyüzsgő egyetemi és tengerparti városa, hatalmas homokos parttal. A legjobb az egészben? A nővéremék itt élnek, rendszeresen járok ide, és most elviszlek magammal titeket is. Meg is érkeztünk. Mögöttem a Luton tér, de az út java még csak most jön. Ugyanis Bournemouth a déli parton van, úgyhogy át kell szelnem fél Angliát. A terv a következő. Innen vonatra pattanok be London felé, ott lemegyek a metróba, átszelem a belvárost a Waterloo állomásig, onnan pedig egy másik vonattal egyenesen le a tengerpartra. Megérkeztem Bournemouthba, azon belül is Wintonba. Tesómék a Wimborne Roadtól egy sarokra laknak. Ez a környék lényegében a város szíve-lelke. Ha kell egy jó kávé, ha beugranál a Lidlbe, vagy csak ennél egy jót, ide jössz. Hatalmas a nyüzsgés, részben azért, mert a helyi egyetem is itt van a szomszédban, szóval nagyon fiatalos, lüktető az egész negyed. Tudtátok, hogy alig több mint 200 éve ezen a helyen még abszolút semmi nem volt? Bournemouth egy viszonylag fiatal város. Az 1800-as évek elején még csak egy elhagyatott, mocsaras, hangafüves puszta terült el itt, amit legfeljebb csempészek használtak búvóhelynek. A fordulópontot egy Louis Tregonwell nevű kapitány hozta el 1810-ben, aki beleszeretett a helybe, vett itt egy telket és felépítette az első nyaralót. A nagy boom akkor jött, amikor az orvosok elkezdték terjeszteni, hogy a tengeri sós levegő és az ideültetett fenyőerdők illatának kombinációja gyógyítja a betegségeket. Rohamosan elkezdett kiépülni egy elegáns szanatórium és üdülőváros. Amikor pedig 1870-ben megérkezett a vasút, már nem csak a gazdag arisztokraták, hanem London népe is ide járt pihenni. Így lett a csempésztanyából az angol elit luxus tengerparti rezortja. Majd nagyjából 200 000 lakosú városról beszélünk, de ha összevesszük a közvetlen szomszédaival, Poollal és Christchurch-el, egy hatalmas, majdnem félmilliós konurbációt, vagyis városrégiót alkotnak. Gyertek, nézzük meg a tengerpartot Poole irányába. Amikor a helyiek azt mondják, hogy lemennek a partra, akkor egy bődületesen nagy területből válogathatnak. Ez a 11 kilométeres szakasz több részre van osztva, és mindegyiknek megvan a maga hangulata. Ami nekem egyből szemet szúrt, azok ezek a tündéri színes kis faházikók a part mentén. Ezek a híres beach hutok, amiket a családok kibérelnek vagy megvesznek, itt tartják a szörfdeszkákat, a napágyakat, és itt főzik a délutáni teát. De a homok mellett a víz is tartogat meglepetéseket. A part annyira tiszta, hogy rendszeresen megkapja a nemzetközi kék zászló minősítést.
Miután eltöltöttem egy csodálatos délelőttöt a tengerparton, hazamentem nővéremékhez. Közös családi este, vacsora, beszélgetések, majd az út kipihenése. Másnap nővéremmel eltöltöttem egy közös tengerparti sétát. Gyertek velünk! Ahogy haladunk előre keletnek Christchurch felé, a városi nyüzsgést felváltja a tiszta, érintetlen természet. Megérkeztünk Hengistbury Headre, ami egy hatalmas, védett régészeti és természetvédelmi terület. Ha feljössz ide a sziklák tetejére, elképesztő panoráma nyílik az egész öbölre. Egyik irányban a nyílt tenger, a másikban pedig egy hatalmas, csendes lagúna. Ez a hely egy igazi időutazás, tele ritka madarakkal és vadregényes ösvényekkel. Ha egy kis nyugalomra vágysz az angol rivierán, ide kell jönnöd. Nagyon szeretem ezt a tengerparti szakaszt, ide mindig eljövünk. Nagyokat sétálunk, biciklizünk, beszélgetünk, és ha az időjárás kegyes hozzánk, akkor strandolunk. De amit tudni kell, hogy a tenger magyar szemmel nagyon hideg. Ilyenkor májusban 11-12 fok környékén mozog, nyár végére felmegy akár 18 fokig is. Itt van a kedvenc beach bárunk is, itt mindig iszunk valamit, és aztán sétálunk a parton végig. Miután kisétáltuk magunkat, és volt egy kis izgalom is, mivel a telefonomat ott felejtettem az egyik hullámtörő gáton, de szerencsére meglett, elindultunk haza. Persze nem is Anglia lenne, ha közben nem kapott volna el minket egy nagy zápor, de szerencsére már csak a kocsiban voltunk, és gyorsan el is ment. A szokásos családi estét követően másnap egyedül egy kerékpárral mentem el az Old Harry Rockhoz. Before I met you, love was just a bunch of nonsense. Just another mystery I didn't understand. Was living without it so long that I didn't even... A tengerparton végig tekerve, majd egy kis láncos komppal a tengeren átkelve, megérkeztem Studlandbe. A kerékpárt a parkolóban lezártam, és gyalog folytattam a túrámat az Old Harry Rocks irányába. The moment I held you close, now I know De miért hívják ezt a helyet Old Harrynek? Na, erről a briteknek több zseniális sztoriuk is van. Az egyik verzió szerint élt itt régen egy Harry Pay nevű hírhedt helyi kalóz, aki a francia és spanyol hajókat fosztogatta, és a zsákmányát állítólag pont ezek mögött a sziklák mögött rejtette el. A másik, még jobb legenda szerint maga az ördög, akit az angol szlengben régen csak Old Harryként emlegettek, járt errefelé, és egyszerűen itt dőlt le aludni a sziklák szélén. Akár a kalóz, akár az ördög az igazi, egy biztos, a természet elképesztő munkát végzett. Ezek a sziklák egyébként folyamatosan változnak, régen egy hatalmas boltív kötötte össze őket a szárazfölddel, de a tenger addig marta a puha krétát, amíg az ív beomlott, és csak ezek a magányos tornyok maradtak. Gonna try. It's wild, can't tame it. It's safe, but it's dangerous.
Kint vagyok, ide is szinte mindig eljövök. Soha nem tudok betelni ezzel a tájjal, mindig fedezek fel valami újat. Másnap hétvége volt, nincs iskola, így nővérem kisfiával, Áronnal töltöttem a napomat, hol máshol, mint a tengerparton. Bicikliztünk, sétáltunk, és persze mentünk a kedvenc bárunkhoz is. Az időjárás kegyes volt hozzánk, gyönyörű napos idő volt, kicsit fújt a szél, de legalább az eső nem esett. Áront megtanítottam elengedett kézzel kerékpározni, amit 30 perc alatt meg is tanult, majd azt gyakorolta a parton végig. Ment a szokásos reggeli tengerparti jóga, torna, nagyon szeretem ezt a vibe-ot. Hengistbury Head egy kiemelt természetvédelmi terület, több mint 300 madárfaj fordul meg itt, emellett a hangás területeken gyíkok és keresztes viperák is élnek. A hely legnagyobb büszkesége azonban a barna ásóbéka, amely Anglia egyik legritkább kétéltűje. Miután az 50-es években teljesen eltűnt a környékről, 1989-ben sikeresen visszatelepítették, és a májusi estéken a hímek jellegzetes, mérföldekre elhallatszó párválasztó kórusa tölti be a dűnéket. Shouty, heard you like to party, and lucky you the party's in town. And we should take a chance to share in this romance. I promise I ain't fooling around. Girl, it's something good when we feeling higher than the ceiling. My birthday couldn't bring me down. Miután eltöltöttünk egy csodás napot Áronnal, igyekeztünk haza, mert Áronnak születésnapja lesz, és partit fog tartani a barátainak. Másnap a születésnapján pedig bowlingozni voltunk, és közösen töltöttük a napot. Sétáltunk egy kicsit a parkban, majd hazamentünk. Még egy napot töltöttem kint, aztán véget ért a kint töltött időm, irány haza. Vonattal fel Londonba, ott egy kis metrózás, majd vonattal ki a Luton reptérre. Londonból ilyenkor sokat nem látok, mivel végig a föld alatt vagyok, de legközelebb majd ott is eltöltök egy kis időt, és megmutatom közelebbről. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem tetszett ez a kis családi beszámoló.